Az utóbbi években megállapították, hogy egyetlen ilyen napkitörés energiája 100 milliárd olyan atombombáival ér fel, mint amilyet Hirosimára dobtak le. ...58 órával a bomba ledobása után megfigyelték, hogy a környéken az iránytűk rendellenesen mozogtak, és a Föld légköre fölött 250 kilométerrel a hőmérséklet hirtelen 2500 fokra emelkedett. Röviden, magasan a Föld felett tökéletes rendszer működik. Körülveszi világunkat, és megvédelmezi minden káros külső hatástól. A tudósok csak mostanában ismerték meg, de a Korán már évszázadokkal ezelőtt leírta, hogy a Föld atmoszférája védelmező pajzsként szolgál. A Korán 86. szúrájának 11. verse az ég ciklikus, visszatérő természetéről szól. És az égboltra és visszatérő rendszerére. A Koránban használatos szó jelentése lehet visszatérő, visszaküldő vagy ciklikus is. Mint tudjuk, a Földet körülvevő atmoszféra számos rétegből áll. Mindegyik réteg fontos célt szolgál az élet megőrzésében. A kutatások szerint ezeknek a rétegeknek az a szerepe, hogy a hozzájuk érkező anyagokat vagy sugarakat visszaverjék az űrbe, vagy átengedjék a Földre. Vizsgáljuk csak meg a Földet körülvevő rétegek néhány funkcióját. A troposzféra, a Föld felett 13-15 kilométerre levő réteg lehetővé teszi, hogy a Földről felemelkedő vízpára kicsapódjon, és eső formájában térjen vissza a Földre. Az ózonréteg 25 kilométeres magasságban visszaveri az űrből érkező káros sugárzást és ultraibolya fényt. Az ionoszféra a Földre sugározza vissza a Földről közvetített rádióhullámokat, mintha csak egy passzív kommunikációs műhold lenne, és ezzel lehetővé teszi a vezeték nélküli kommunikációt, valamint a rádiós és televíziós közvetítést is. Az a tény, hogy ezekről a rétegekről, amelyeket csak a közelmúltban fedezett fel a tudomány, évszázadokkal ezelőtt szó volt a Koránban, ismét csak azt bizonyítja, hogy a Korán Isten szava. Korán többek között elmondja az univerzumról azt is, hogy az ég 7 rétegből áll. Ő az, aki teremtette nektek mindazt, ami a földön van, aztán az ég felé fordult, és 7 égbolttá formálta azt. Ő minden dolgok tudója. Aztán az ég felé fordult, amikor az még füst volt. És 2 nap alatt 7 éggé rendelte őket, és mindegyik égnek kijelölte a dolgát. Az ég szó, amely sokszor megjelenik a Koránban, a föld fölött lévő égboltra ugyanúgy vonatkozik, mint a világ mindenség egészére. A szónak ebből a jelentéséből láthatjuk, hogy a föld légköre is 7 rétegből épül fel.
Ma már valóban tudjuk, hogy a légkör egymásra épülő rétegekből áll. Sőt, pontosan ahogy a Korán leírja, 7 különböző rétegből. A tudományos források ezt a következőképpen írják le. Az atmoszféra több rétegből épül fel. Ezek a rétegek fizikai tulajdonságaikat, például a nyomást vagy az összetételüket adó gázokat tekintve különböznek egymástól. A Földhöz legközelebb eső réteg a troposzféra. Ez adja a teljes atmoszféra tömegének körülbelül 90%-át. A felette lévő réteg a stratoszféra. Az ózonréteg a stratoszféra azon része, ahol a káros sugárzások elnyelődnek. A stratoszféra felett található a mezoszféra, ez felett pedig a termoszféra. Az ionizált gázok alkotják a termoszférán belül az ionoszféra nevű réteget. A Föld atmoszférájának legkülső rétege a felszíntől 480-960 km távolságban található, ez az exoszféra. Ha megszámláljuk az itt felsorolt rétegeket, akkor láthatjuk, hogy az atmoszféra éppen 7 rétegből áll, pontosan úgy, ahogy a Korán is mondja. Nagy csoda, hogy ezek a tények, amelyeket lehetetlen megállapítani a 20. századi technológia nélkül, már 1400 éve pontosan benne vannak a Koránban. A Korán felhívja a figyelmet a hegyek rendkívül fontos geológiai szerepére. És szilárdan rögzített hegyeket helyeztünk a földre, hogy el nem mozduljon velük. Mint láthatjuk, ez a vers kijelenti, hogy a hegyek funkciója az, hogy a föld mozgásait megelőzzék. Ezt a tényt senki sem tudta akkor, amikor a Korán ki lett nyilatkoztatva. Igazából erre csak a közelmúltban egy modern geológiai felfedezésnek köszönhetően derült fény. A felfedezések szerint a hegyek kiemelkedésének oka a földkéreg lemezeinek mozgása és összeütközése. Amikor két lemez összeütközik, az erősebb a másik alá csúszik, amelyik viszont meggyűrődik és hegy formájában kiemelkedik. Az alsó réteg mélyen a felszín alá csúszik. Ez azt jelenti, hogy a hegyeknek van egy föld alatti része is, körülbelül ugyanakkora, mint amekkora a föld felett van. Egy tudományos szövegben a következő leírást találhatjuk a hegyek szerkezetéről. Ahol a kontinensek vastagabbak, például a hegyláncoknál, a kéreg mélyebben süllyed a talapzatba. Egy koránvers a hegyeknek ezt a funkcióját az ékekhez hasonlítja. És nem tettük-e fekhelyé a földet, és ékekké a hegyeket?